A Magyar Éremgyűjtők Egyesületének kanizsai csoportja a 48-49-es szabadságharc érmeiből és dokumentumaiból tartott találkozója nemzetközivé vált, hiszen a határ túloldaláról is érkeztek numizmatikusok. Egy szokásos őszi rendezvényünk, ugye két rendezvényünk van, egy tavasszal, egy ősszel. Ennek az őszi rendezvénynek a témája a 48-as forradalom és szabadságharc Pozsonytól Aradig, a sajnálatos Aradig. Itt kiállítottunk tárgyi emlékeket, a szabadságharc hivatalos forgalmi pénzeit, szükségpénzeit és egyéb várt és öntött érmeket a szabadságharc résztvevőiről. Egy nagyon jelentős helyet foglal el a 48-49-es szabadságharc, ugyanis az első magyar államiság jelképét, tárgyi bizonyítékát, kézzelfogható bizonyítékát, az önálló magyar bankjegyet és fémpénzt jelentette meg Kossuth Lajos a pénzügyminisztersége idején. Egy korábbi kulturális kapcsolat hozta a varasdi éremgyűjtőkkel kialakított szakmai együttműködést, a szlovén partnerek mellett ők is eljöttek a vasárnapi találkozóra. Találkozóink állandóak úgy Nagykanizsán, mint ahogy Varasdon is. Több alkalommal találkoztak gyűjtőink a határ mindkét oldalán. Közös kiállításokon is vettünk részt, és voltak úgymond önálló kiállításaink is, amikor a Varasdi Éremgyűjtők Egyesülete letenyén tudott bemutatkozni. Ezek a kapcsolatok egyre gyakoribbak, és nagyon bízunk benne, hogy amikor már Horvátország az Uniónak teljes értékű tagja lesz, akkor sokkal könnyebbé válik számunkra is a határon való átkelés. Bízunk benne, hogy nem csak Nagykanizsán és az eddig említett városokban, Zalaegerszegen, Kaposváron, hanem Magyarország más pontjain is be tudunk mutatkozni. A kiállítást megnyitó kulturális bizottsági elnök Balog László, mint a Batthyáni Gimnázium igazgatója is lelt értékes tárgyra a kiállításon. Egy iskola is sok-sok ereklyével rendelkezik, és én örömmel tapasztaltam azt is, hogy ilyen ereklyék itt is visszaköszönnek. Igen, a régi gimnáziumi sapka rózsája, láttam, hogy komoly értékkel bír. 2500 forint egy darab, ez számomra meglepetés. Én annak örülök, hogy nekem is van, nekünk is van ilyen, és akkor ezek szerint érdemes igyekezni, hogy iskola múzeumunk is legyen, ahol ilyen és ehhez hasonló dolgok gyűjtése, felmutatása megtörténhet. Hogy miként fogadja az Egyesület titkára a bolhapiacos éremgyűjtést, egy későbbi ABC műsorunkból megtudhatják nézőink.